Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Üdvözlöm Önöket! Mint ahogy a korábbi bejelentésben már ismertettem Önökkel, a kormány döntött arról, hogy mivel a szociális, közegészségügyi, lakhatási, közbiztonsági megoldások összehangolása kiemelkedően fontos dolog a tél okozta problémák kapcsán, ezért Bakondi György altábornagyurat, katasztrófavédelem vezetőjét nevezi ki ezen feladatnak a megoldására. Altábornagy úr lényegében folyamatosan kapcsolatban lesz és egyeztet az érintett intézményekkel, minisztériumokkal, mentőkkel, katasztrófavédelemmel, teljesen természetesen az egészségügyel, a közterület fenntartással is még sorolhatnám. Ezen feladatnak a részleteiről és magáról a feladatnak a folyamatáról pedig altábornagy úr számol be Önöknek részletesen. Köszönöm szépen, jó reggelt kívánok, hölgyeim és uraim! Ahogy kormányszövevő úr elmondta, megbízott a kormány azzal, hogy február 28-áig a téli felkészülést és a tél veszélyei elleni védekezés folyamatát annak kormányzati és más jellegű szervezeti, irányítási, koordinációs és tájékoztatási feladatait ellássam. Ez nagyon közel áll ahhoz a feladathoz, amit katasztrófavédelmi főigazgatóként az új katasztrófavédelmi törvény szerint meg kell tennem. Ez inkább csak bővíti a lehetőségeit annak érdekében, hogy az egyes tárcáknak a tevékenységét is összehangoljam a kormány döntésének a végrehajtása érdekében. A felkészülés egy-egy nehezebb időszakra, akár árvízi helyzetről, akár szabadtéri tüzekről, vagy éppen most a téli időszak tennivalóiról, ha a felkészülés elmarad, az nagyon gyakran súlyos következményekkel jár. Nem kell nemzetközi példákat hoznom, mert Magyarországon is nagyon sok példát tudunk arra, hogyha a felkészülés nem teljes körű és a koordináció hiányos, akkor ez súlyos következményekkel jár. Csak felidézném a 2006. augusztus 20-ai tömegszerencsétlenséget, emberéletek vesztek el és súlyos sérülések keletkeztek a felkészületlenség okán, vagy például legjobb példa talán a 2010-es borsodi árvíz problémakör, erről sokszor nyilatkoztam már, vagy a vörösiszap katasztrófa, de említhetjük a hatósági munka a felkészülésével összefüggő liberalizálás súlyos következményeit a West-Balkán tragédiánál, vagy éppen a három tűzoltó halálát a Műszaki Egyetemen, vagy a miskolci családi tragédiát a tűzesetben, vagy mondjuk az elmúlt hetekben, hónapokban történt súlyos halálesetekkel járó szénmonoxid mérgezés sorozatát. Vagyis a felkészülésre komoly súlyt helyezünk. Három szintje van ennek a felkészülésnek, nyilvánvalóan kormányzati, országos, megyei és helyi, mindenütt más-más szereplőkkel ugyan, de egységes koordinációt szükséges megvalósítani. A felkészülés másik nagyon fontos eleme, és ez szolgálja többek között a mai tájékoztató is, hogy az állampolgárok hiteles tájékoztatást kapjanak, különösen a veszélyhelyzet közelettével, azokról az előrejelzésekről és veszélyekről, amit a saját és családjuk védelme érdekében intézkedni tenni tudjanak. És hát erőteljes összehangolás szükséges a kormányzati, az önkormányzati, a karitatív és a civil szervezetek erőfeszítéseinek a célirányossága érdekében. Mindezt úgy végezzük, hogy a közelmúltban új közigazgatási rendszer alakult ki, új katasztrófavédelmi rendszer alakult ki, és új védelemigazgatási rendszert alakítottunk ki. Ez a rendszer ma már létező, éppen ezért működésének egy vizsgája is egy ilyen időszakra való felkészülés. A felkészülésnek az egyes területeiről, ha megengedik, mondanék egy pár fontos dolgot. Az első ilyen terület a nemzetközileg kritikus infrastruktúráknak nevezett magyar törvény, amelyet a múlt héten fogadott el a Magyar Országgyűlés, létfontosságú rendszerek és hálózatok működő képességéről szól. Ha valaha fontos, hogy a kritikus infrastruktúrák, a létfontosságú rendszerek és hálózatok megbízhatóan működjenek, akkor ez egy ilyen téli időszakban kiemelt jelentőségű. Ennek négy területét külön is ki szeretném emelni. Ez a közlekedés, mégpedig a közúti, vasúti, vízi és légiúton történő közlekedés. Az energiaellátás, itt az áramellátásról, a gázellátásról
van mindenek előtt szó, és a távközlési és informatikai rendszerek működőképessége. Külön is aláhúznám itt a veszélyes üzemekkel és a veszélyes szállítmányokkal kapcsolatos felkészülés fontosságát, hiszen csak az elmúlt napokban láttunk példát arra, hogy mi történik egy veszélyes szállítmány baleseténél az autópályán. Ezek a területek a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium területéhez tartoznak. Jövő hét első napjaiban, ma 13 órakor tartunk az államtitkárokkal, a szakterületi államtitkárokkal koordinációs megbeszélést, és ezt követőleg a közvéleményt is tájékoztatni fogjuk a kritikus infrastruktúrákkal, a létfontosságú rendszerek, hálózatokkal összefüggő kormányzati intézkedésekről és lehetőségekről. A második nagyon fontos terület a közigazgatás, ezen belül is a védelemigazgatás. Bizonyára tudják, hogy a megyei kormányhivatalok vezetői egyben a megyei védelmi bizottságok elnöke is. A területen, tehát a helyi szinten január 1-től változás lesz. A újonnan létrejövő járási hivatal vezetők lesznek a helyi védelmi bizottság elnökei. Úgyhogy a téli időszakban egy vezető váltásra is sor kerül, jelenleg önkormányzati vezetők, tehát polgármesterek vezetik a helyi védelmi bizottságokat. A közigazgatás, a védelmi igazgatás tennivalóiról és feladatairól holnap tájékoztatjuk a közvéleményt Szabó Erika államtitkár asszonnyal közösen. A harmadik nagy terület a humánbiztonságot szolgáló intézményrendszer. Ezen belül nyilvánvalóan a szociális ellátások és az egészségügyi ellátás, ezen belül a mentőszolgálat, a vérellátás, és hosszan sorolhatnám a területeket. Ez az Emberi Erőforrás Minisztérium két államtitkárságának a szakterülete. Szintén rövid időn belül részletesen tájékoztatjuk a közvéleményt ezeken a területeken megtett és megtervezett intézkedésekről. A negyedik terület az állami tartalékgazdálkodás és állami tartalékkészletek. Ebben a Vidékfejlesztési Minisztériumnak és az egészségügyi szakterületnek vannak nagyon komoly tennivalói, ezekről szintén tájékoztatást fogunk majd adni. Külön kiemelném az előrejelzés és a lakosság tájékoztatás kérdéskörét. Erről a Nemzeti Hírközlési és Médiahatóság vezetőjével részletekbe menően is tájékoztatást fogunk majd adni. Én ennek a jelentőségét nem szeretném túl hangsúlyozni, de nagyon lényegesnek tartom. A tavalyi téli időszak talán visszaemlékeznek, hogy egy 20-25 fokos hideg időszak volt. A lakosság teljes nagy havazás. Ebben az időszakban olyan közleményeket tudtunk eljuttatni az emberekhez, akik ennek hatására a saját és a családjuk védelme érdekében lépéseket tudtak tenni. Egyszerűen nem indultak például útnak. És ha ezt összevetjük az utolsó időszak hasonló hideg rendszerével, mondjuk 2005-ben volt hasonló nagy hideg és hó, és összevetjük a 2010-es adatokkal, akkor azt látjuk, hogy a katasztrófavédelmi mentőerőknek egyharmad annyi embert kellett csak az utakról, a halálos veszélyből, az elakadt gépjárművekből kimenteni, vagyis ha az emberek tájékoztatás, előrejelzés, hivatalos közlemények alapján tájékoztatva vannak, akkor képesek tenni saját biztonságuk és családjuk védelme érdekében. Aztán következő ilyen csoport a mentő és reagáló képességek. Itt a rendvédelmi erőkről beszélek, a rendőrség, az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság és civil támogatóik, az Országos Polgárőrszövetség, a Polgári Védelmi Szövetség és a Tűzoltó Szövetség, akikkel szombaton délelőtt lesz egyeztetés, és ezt követőleg közösen fogjuk a sajtót tájékoztatni. Ide tartozik a Magyar Honvédség speciális képességei, elsősorban láztalpas eszközök, helikopterek és tartalékosok igénybevétele. Ezekről szintén tájékoztatást adunk a jövő hét folyamán. Ide tartozik a vízügy. Csütörtökön délután fogunk a vízügyi, közmunkaügyi és önkormányzati támogatási rendszerekkel és védelmi intézkedésekkel egyeztetést folytatni, majd tájékoztatást tartunk, és hát természetesen a polgári védelem erői. Ma az a helyzet, hogy a katasztrófavédelem irányításával 22 speciális mentőszervezettel rendelkezünk, ebből 2 országos, ők nem régen az ENSZ szakbizottság előtt tettek minősítő vizsgát, és abba az elitklubba beléptek, ahol összesen 13 ilyen speciális mentőszervezet van a világon, nekünk 2 ilyen mentőszervezetünk van, és valamennyi megyében létrehoztuk a megye fenyegetettségéhez igazodó felszereltségű és kiképzettségű speciális mentőerőinket. Ez 20 ilyen mentőszervezetünk van,
akiknek a nemzeti minősítését is végrehajtottuk, gyorsan riaszható, gyorsan alkalmazható, többek között egy ilyen veszélyhelyzet esetén is. Ezek a területek, amit felsoroltam, ez az országos szintű szakterületek, amelyek ez ügyben érintettek. A megyei szinten a megyei védelmi bizottságok egyrészben már megtartották azt a feladatszabó és döntést hozó értekezletüket, ahol a megyei védelem érdekében a téli időszaki feladatokat elhatározták, ütemtervek készültek, ezekről minden megyében a helyi médiát is, lakosságot is tájékoztatjuk az elkövetkező napokban. Külön kiemelném a kormányhivatali hatóságok összehangolt munkáját, hiszen a megyéknél a kormányhivatal vezetők alatt dekoncentrált szervek működnek, akiknek közül jó néhánynak komoly szervezési és irányítási feladataik vannak, és természetesen minden megyében az országos szinten már említett rendvédelmi erők, a katasztrófavédelmi és a rendőrség erői is készültségben lesznek. A helyi szinten említettem a helyi védelmi bizottságokat, a helyi önkormányzatokat. Itt azt szeretném kiemelni, hogy az új katasztrófavédelmi törvény szerint a polgármesterek védelmi feladatainak a támogatására az éveleje óta minden ilyen önkormányzatnál közbiztonsági referensek dolgoznak. Ők szakmailag általunk felkészített, vizsgáztatott emberek, akik jelentős segítséget tudnak nyújtani a szakértelemhez a közbiztonsággal, illetőleg a katasztrófa veszélyeztetettség esetén teendő lépésekkel a polgármestereknek. Itt emelném ki az önkéntes segítők és a karitatív szervezeteknek a szerteágazó koordinációját. A felkészülés módszereiről pár szót mondanék. Az egyik a tervezés, nyilván amiket most mondok, ez is a tervezés része, és a megyei védelmi bizottságoknál ugyanez megtörtént, vagy megtörténik. Aztán említeném a szemléket, ezeket a megyékben szinte már mindenütt végrehajtottuk. Itt azokat a területeket szemléztük, ahol évek óta visszatérően gyakoriak a hóátfúvások, hóakadályok keletkezése, illetőleg szemlézésre került műszaki szempontból is, alkalmazási képesség szempontjából is, azok a tartalékkészletek, a só, homók, stb., ami ilyenkor nagy tételben szükséges, illetőleg azok a gépi eszközök műszaki szemléje is végrehajtásra került, akik a hóeltakarításban, az elakadások során a mentésben, vagy egy-egy település hófogságába esik, akkor az ottani felszabadításban, vagy az oda történő élelmiszerbe juttatásban működni fognak. Ez szinte minden megyében már megtörtént. A hatóságok a katasztrófavédelem koordinációval, úgynevezett supervisory, ezt is az új katasztrófavédelmi törvény írja, supervisory ellenőrzéseket, tehát több hatóság, vagy szinte valamennyi érintett hatóság összehangolt ellenőrzéseit jelenti ez, amit itt mondtam a szemléknél és az ellenőrzéseknél. Erősítjük a szociális felügyeleti hálózatot éppen önkéntesek bevonásával. Ezt csak helyi szinten lehet igazán hatékonyan megszervezni, hiszen a helyben ismerik az emberek azt, hogy kik azok, akik egyedül élnek, mondjuk a tanyán, vagy krónikus betegek, szülés előtt állnak, elesettek, vagy éppen hajléktalanok. Ezeknek a számbavétele, az információk összegzése, gyűjtése nagyon fontos. És végül a védekezés időszakáról. Itt a meteorológiai előrejelzés fontosságát húznám alá. Ebben épp a közelmúltban egyeztem meg az Országos Meteorológia Szolgálat elnökével. Frissen naponta többször is kapunk előrejelzéseket, és a katasztrófavédelem kellő időben tájékoztatja a lakosságot a várható esetleg nagyobb havazásról, vagy rendkívüli hideg bekövetkezéséről. Országosan is az egyes szakterületek összehangolása érdekében, és megyei szinten is, úgynevezett operatív törzsek fognak dolgozni abban az esetben, hogyha a helyzet, a hóhelyzet, a télhelyzet ezt indokolja. Ez azt jelenti, hogy valamennyi szakterület képviselője részt vesz a munkába, és abban a pár napban, amikor ezek a rendkívüli események várhatóak, vagy be is következnek, akkor minden információ a rendelkezésükre áll, és irányítani tudják a speciális eszközök vagy mentőcsapatok alkalmazását. Folyamatosan úgy, ahogy tavaly is már ezt kipróbáltuk, lakosságtájékoztató közleményeket fogunk közzétenni a magánszemélyeknek a teljes tájékoztatása érdekében is. Szervezetten folytatjuk a mentést, ha szükséges, akár az elakadt gépjárműveknél, akár betemetett utaknál, betemetett településeknél, ez összehangolt, koordinált, speciális eszközöket is igénybe vevő műveleti törzsek jöttek létre.
Ellátás szervezés, ez akkor érdekes, hogyha valóban bekövetkezik egy ilyen nagy hóhelyzet. Itt speciális járműveket említettem, a Magyar Honvédség speciális járműveit, és említhettem a helikoptereket is, ha mennyiben erre szükség van, akár a mentés, akár az ellátás egy-két napon keresztüli biztosítása érdekében, amennyiben a normál ellátási rendszer a hó miatt nem működne. És végül ugye mód van arra ilyenkor, hogyha a helyzet azt hozza, akkor a katasztrófavédelmi törvény szerint katasztrófa veszély állapítható meg. Ilyen esetben az állami tartalékok felhasználása, további rendkívüli intézkedésekben a katasztrófavédelem, szükség esetén pedig a kormány a szükséges döntéseket meg fogja hozni. Köszönöm szépen a részletes tájékoztatást, és amennyiben kérdésük van, kérem tegyék fel. Parancsoljon. Rédli Valázs vagyok, Hír TV-től. Két kérdésem lenne Bakondi úrhoz. Az egyik, hogy falvakban lesz-e valamilyen figyelőszolgálat, aki tud figyelni mondjuk az idős rászoruló emberekre, mondjuk a Békési tanyavilágban, ennek nyilván nagy jelentősége lenne. A másik pedig, nem tudom, hogy tudnak-e mondani valamit, ez a falopások, ami egy ilyen állandó problémát jelent, hogy ezzel mit lehet tenni, illetve van-e az valamilyen formában szabályozva, hogy mi az, amit még összegyűjtetnek a rászorulók, mondjuk így rőzseként, és mi az, ami után már intézkednie kell a rendfenntartó szerveknek, és közbe kell lépnie, mert bűncselekmény történik. Köszönöm. Az első kérdésre feltétlenül tudok válaszolni. Ezt annál a pontnál említettem, hogy a helyi, csak helyileg azonosítható betegségféle országos vagy megyei szinten nem tudjuk az adott település, hogy ki lakik tanyán egyedül és nincs fűtőanyaga. Ezt helyben lehet megszervezni. Erről szombaton fogunk tájékoztatást adni, amelyben a polgárőrség, a Polgárvédelmi Szövetség és a Tűzoltó Szövetség fog erről tájékoztatást adni. Nyilván ők élnek ott az emberek között helyi önkormányzat koordinációval. A belügyminisztérium pedig majd iránymutatást ad ki a jegyzőknek az ilyen helyzetben teendő célszerű intézkedésekre, amit a mi szervezeteink ezt segítenek megvalósítani. A falopásokkal kapcsolatban. Ha ezt a problémát érzékelte a kormány is, és 1 milliárd forint értékben biztosít tűzifát az önkormányzatoknak, úgyhogy az önkormányzatoknak 15%-os önrészt kell kifizetni. De már jelezte 237 önkormányzat, hogy nem tudja ezt a 15%-ot kifizetni, és számukra teljesen ingyenesen biztosítja a kormányzat ezt a tűzifát. Erről egyébként holnapi napon majd a belügyminisztériumban adunk tájékoztatást, amit itt a szóvivő úr mondott. Összesen egyébként 1390 önkormányzat akar ebben részt venni, és eddig mintegy 193 ezer köbméter fát igényeltek. Parancsoljon. Főigazgató úrhoz lenne kérdésem, hogyha szabad. Föltehetem? Teljesen. Köszönöm szépen. Tegnap Molnár Csaba képviselő úr azt javasolta egy olyan jobbikos felszólalás kapcsán, hogy a Jobbikot politikai karanténba kellene helyezni, és azt is mondta, hogy szerencsés lenne, hogy a kormány ne válaszoljon jobbikos kérdésre, az országgyűlés ne tárgyaljon jobbikos indítványokat, és a parlamentben pedig az elnök úr ne válaszol jobbikus alelnököt, illetve jegyzőket. Szabad-e megkérdezni, hogy van-e erről valamiféle kialakult álláspont? Köszönöm szépen. Nézd, a kormány álláspontja egyértelmű. A kormány tegnap ezt közleményben is, illetve jó magam is elmondtam, tegnap délután pedig Balogh Zoltán miniszter úr is egy konferencián elmondta, a kormány leghatározottabban elítéli Gyöngyösi Mártonnak a parlamentben tett kijelentését, és ugyanúgy, ahogy eddig a kormány ugyanazt a politikát követi minden ilyen típusú megnyilvánulása szemben, a legszigorúbban elítélés fellép minden szélsőséges, antiszemita vagy rasszista megnyilvánulása szemben, pontosan azért, mert nem csak a magyar, hanem az európai normákkal is összeegyeztethetetlenek ezek a hangok, és a kormány világossá szeretné tenni minden állampolgára számára, hogy megvédi őket ezektől az inzultusoktól. Azt is világossá szeretném tenni, hogy a tegnapi nap folyamán mindenféle sajtóhírrel ellentétben a kormány volt az első, amely elhatárolódott a jobbikos megnyilvánulástól. Az összes parlamenti párt, az országgyűlés, a köztársasági elnök a kormány elhatárolódása után tette mindezt meg. Nem hiszem, hogy a kormányon bármit számon lehetne kérni. Egyébként pedig, amit ön felvetett, az egy országgyűlési probléma. Az országgyűlési pártoknak kell ebben állást foglalnia. Parancsoljon.
Közmédia híradójától vagyok, egy gazdasági vonatkozású rövid kérdésem lenne. Prémium euró államkötvény, amit egy hete vezettek be, információink szerint nagyon nagy az érdeklődés. Miért lehet ilyen sikeres, és tud-e mondani esetleg számokat ezzel kapcsolatban? Az elmúlt egy héten több mint 10 millió euró értékben kötöttek le ilyen euró alapú államkötvényt. A siker az egyértelmű. Az oka az is egyértelmű. Ha megnézzük a makrószámokat, akkor világosan látszik az, hogy a piac a magyar makrószámok alapján bízik a magyar államban és a magyar gazdaságban. Az Európai Uniós számok is ezt erősítik, sőt, furcsa módon a múlt hét pénteki leminősítés után a londoni elemzők is az értetlenségüknek adtak hangot ebben kapcsolatban. Azt lehet látni, hogy a múlt heti leminősítés semmit nem befolyásolt azon, vagy avval kapcsolatban, hogy a piac érdemben bízik a magyar állampapírokban, mind a forint alapokban, mind a deviza alapokban. Amennyiben nincs több kérdésük, úgy köszönöm szépen, hogy itt voltak, és további szép napot kívánok!